Egy dolgot, amit a Subaru hengerfején észrevettem, egyébként, hogy ez a henger sokkal úgymond kormosabb volt, mint a többi, meg néha indításkor egyébként így befüstölt, bekékelt. Olajat nem ette számottevően, főleg melegen, mikor melegen leállítottam és újraindítottam, akkor volt egy kis kék füst. Ez a baloldali hengersorhoz szembeállunk a motorral, a turbónál lévő, és ott is van a hiba. A szelep szár szímeringünk az ereszt. Az elfáradt, mert az a szelep az full olajos, folyik le rajt, az viszont nem, illetve ott se. Úgyhogy ott a szelepszár szímering megadta magát, ott fényes a szelep, mint látjátok, és ott csordogál be az olaj, és látszik is, hogy ez a henger ez ott vastagon úgymond lerakódásos, ez meg annyira nem, a többi az meg tök jó. Úgyhogy szelepszár szímering csere.